Sziasztok! Most egy Xbox Series kontrolleren és egy Xbox One kontrolleren mutatnék be joystick kupak cserét. Szóval kezdjük az Xbox One-es kontrollerrel. Először leszedjük a elemfedelét. Utána a két oldalsó részt távolítjuk el. És szépen lepattintjuk. Aztán jöhet a másik oldal is. Ezt is lepattintjuk. Itt vigyázni kell, mert elég könnyen tudnak törni ezek a kis tartópöckök. Ezek elég sérülékenyek. Utána az 5 csavart szedjük ki. Ez 2 megvan. Így. Az 5. csavar pedig itt van a matrica alatt. Ezt mindig oldalról húzom így fel. Akkor még így szépen vissza lehet tenni a matricát. Itt van az 5. csavar. Ezt kicsavarjuk. Utána leszedjük az előlapot. Ezt azért akarom lecserélni, mert már itt eléggé lejöttek róla itt a gumik, úgyhogy ez már szerintem csereérett. Itt vannak az új darabok, és csak egyszerűen rányomjuk. Így. Mindkét oldalra. És kész. És utána már szépen rakhatjuk is össze a kontrollert. Csavarokat vissza. Így. Másik oldalon is vissza csavarjuk őket. És visszarakjuk az utolsó csavart is. És akkor a matricát így szépen vissza tudjuk tenni a helyére. Utána a két oldalsó részt visszanyomjuk. És az elemfedelet. És akkor egy Xbox One-as kontrolleren ennyi egy kupakcsere. Ha szét van menve a gumi, akkor ezt elég könnyű így kicserélni. Akkor mutatnám egy Xbox Series kontrolleren. Itt is igazából ugyanezt kell csinálni. De azért megmutatom ezt is. Itt is elemfedelet le. És akkor a két oldalsó részt is lepattintjuk. Ezeknél a Series kontrollereknél ez az oldalsó rész egy kicsit strapabíróbb, úgyhogy ez kevésbé törnek le itt a fülek. Ez jobban bírja itt a gyűrődést. Jó, és akkor itt is kiszedjük az 5 csavart. Ja. Jó, és akkor az 5. itt van, a matrica alatt. Azt is kiszedjük. És akkor őt is ki lehet cserélni. És már eléggé tönkrement. Úgyhogy őket is kicseréljük. Most így párba cseréljük őket, a másik még azért jó állapotú. Létezik többféle kupak igazából. A régi vanosokon ilyen nagy kereszt van benne. A Series-ekre tettek
már ilyet, ezt a fajtát, meg ezt a fajtát. Itt mindegyik kompatibilis egymással. Ezeket nem ajánlom, mert ezek nagyon könnyen törnek ezt a fajtát, ahol csak középen van az a műanyag részt, úgyhogy mindenképpen vagy ilyet tegyetek rá, vagy ezt a fajtát, ezek strapabíróbbak. Én ezt szoktam, ez a legstrapabíróbb. Hogy ezt is így rápattintjuk. Így. Akkor csavarok vissza. És igazából másik oldalra is a csavarokat visszarakjuk. Még azt el kell, hogy mondjam, hogy ez a kupakcsere csak a esztétikai megoldás, tehát hogyha húz neked a joystick, driftel bármilyen irányba, az nem fog segíteni. Szóval ez csak arra jó, hogyha meg van kopva a gumi és kicseréled. Maga az analógot nem fogja megjavítani. Ott az alatta lévő részt kell cserélni, ha azzal van probléma. Ez csak egy esztétikai javítás. Úgyhogy ennyi. Úgyhogy össze is tettük őket, ennyi egy csere. Ezt otthon is meg lehet egyszerűen csinálni.